Csütörtökön a munkáspárt aktivistái osztottak szórólapokat a katonatéri piacon, ahol Türmér Gyula sajtótájékoztató mutatta be programjának fő pontjait, amelyek között szerepel a 200 ezer forintos minimálbér, a 45%-os vagyonadó, az ingyenes, megbízható, várólista nélküli orvosi ellátás, valamint a 60 év feletti ingyenes gyógyszerek. A nyugdíjasoknak szerintünk minimális nyugdíjat is kellene biztosítani, ami ne legyen kevesebb, mint 100 ezer forint. 65 év felett mi ingyen adnánk a gyógyszereket. Mi azt gondoljuk, hogy ha az ország vezetése odaáll a magyar gazdaság mögé, akkor mindezt ki tudjuk magunkból termelni. De még egy dologra szükség van, fizessenek a gazdagok. A pártelnök hangsúlyozta, 51 körzetben indítanak jelölteket, akik senki javára sem lépnek vissza. Továbbá hozzátette, látva az ellenzéki egyezkedéseket, a munkáspárt az egyetlen következetes nemzeti baloldali párt.